Lebőgtünk. Alig 1 óránk volt hátra a rémmenőségek cirkuszának attrakciójáig. Keservesen igyekeztünk tőkét kovácsolni a Monster High készség tárgyainak megmentésére, de úgy tűnt, hiába. Szóval, akkor most mi lesz? Egyszerűen feladjátok? Ja, nagyon úgy fest. Hidd el, Gulájpi, azt hittem, ezzel bevonulunk a frász történelembe. De ma éjfélkor a megszorítás hatályba lép. A túlvilági élet halott művészet nélkül. Higgyétek el! Mikor elveszett a kellékládám, nem tudtam többet fellépni, beszürkült a világ. Értelmetlenné vált. El tudjátok képzelni, milyen lenne a Monster High képzőművészet nélkül? A sarkunkra kell állnunk. Az előbb már majdnem sikerült, csak nagyon lefoglalt titeket a saját előadásotok. És elfelejtitek, hogy a cirkusz csapatmunka, míg a Rivalda fényben fürdőztetek, nem törődtetek vele, hogy a társatok mit produkál. Most már értem, nem az egyes mutatványokról van szó, hanem az összefogásról, a művészetről. Egyedülálló világszám a rémmenőségek cirkusza! Itt az alkalom, hogy együtt mentsük meg a Monster High készség tárgyait. Minden adomány, melyet emeldíjas SMS formájában küldtök, közelebb visz a nagy célhoz. Éjfélig van időtök megmenteni az iskolát, úgyhogy irány a porond, kislányok! Csak mindjárt jók vagyunk! Erről ennyit! Épp eleget láttunk! Na de Mr. Granderson, még van 5 percünk! Úgy sem sikerülne időben. A megszorításokkal mindannyian nyerünk. Na, ez meg micsoda? Biztos, Gulájpi, ez történik, ha ideges lesz, vagy mérges. Na, ne! Mi ez? Jaj! Nekem véget! Ne! Jé, sikerült őket megnevettetnem. Imádják magát! Ki gondolta volna, hogy egy ős tehetség? Én? Ős tehetség? Megkedveltek. Engem még senki nem kedvelt soha. Szép műsor volt, lányok! Nem csupán egy műsor, igazgatónő. Ez már művészet. Röviden, rémmenőségek cirkusza!